fiók vezető, aki igazolta, hogy ő a fiók vezető a rendőrség részére, majd igazolta is magát, tehát személyigazolvánnyal is, bement a rendőrség az irodájába, megállapították, hogy ő a fiók vezető, mint fiók vezetőnek joga van olyan intézkedést hozni, hogy kiüríti a bankfiókot és bezárja a ügyfélforgalom számára, hiszen amíg nyitva van, addig bárki bemehet. Most ő úgy döntött, hogy inkább nem menjen be senki, tehát ezt a fiókot ő most bezárta, ezért mindenkinek ki kellett jönni, ehhez neki joga van. Most egyelőre itt maradunk, és megvárjuk, hogy mikor nyit ki ez a fiók. És azt kell látnia mindenkinek, ha megjelenik néhány otthonvédő, aki komolyan gondolja azt, hogy a 24 évi pénzhatalomnak a kifosztása, tehát a Magyarország kifosztása a pénzhatalom által, neki ebből elege van, akkor megteheti azt, hogy hatalmas káoszt tud okozni a bankok életében, és amikor majd minden bankhoz oda megy 10-15 ember, és ezt eljátsza, akkor a magyarországi bankoknak lehetetlenné válik a működése. Ha lehetetlenné válik a működése a bankoknak, akkor mit fognak? Zárva van, uram, a fiók? Bizonytalan ideig. Tehát amikor a bankok működése lehetetlenné válik, akkor sírva fognak könyörögni, hogy oldjuk meg a helyzetet. A legfontosabb az, hogy azt nem tudjuk elfogadni, hogy amikor tudjuk azt, hogy csalás történt, hiszen ezt már a miniszterelnök is megmondta, bíróságok sorban másodfokon is ítélnek az adósok mellett, tehát a szerződésekkel nincs rendben valami. Sőt, azt nyilatkozza a kormány, hogy 2018-ig megoldja, sőt, ugye voltak már előző dátumok is, hogy megoldja. Ha itt probléma van, akkor milyen jogon veszik el az embereknek a házait, milyen jogon tiltják a nyugdíját és a fizetését. Úgyhogy egyelőre itt maradunk, és megnézzük, hogy meddig bírja a bank, és mi meddig bírjuk. Hamarosan elővesszük a plakátokat, és ezeket elhelyezzük a bankfiók kirakatára, és amikor kinyit a bank, akkor az első ügyfelek között szeretnénk bejönni. Azt mondták, hogy egyedül még be is mehetnék, na de mi már nem merünk bemenni egy bankba egyedül. Hát átverték az embereket, amikor egyedül voltak ott. Most kell, hogy egy olyan ember bent legyen velem, aki ért a joghoz, egy olyan ember, aki tud szájról olvasni, egy olyan ember, aki érti a testbeszédet, egy olyan ember, aki el tud igazodni a szerződés útvesztőibe, ehhez most körülbelül 15-en vagyunk, akik képesek vagyunk jól felmérni, hogy nem akarnak-e átverni bármilyen szerződéssel is. Hát ezért csak akkor megyünk ügyintézni, ha mind a 15-en bemehetünk. Addig pedig nem, de itt állunk sorba, és várjuk, hogy kinyit-e a bank. Ezt legalább 24 percig meg fogjuk tenni a 24 év kifosztásáért. A következő akciónk már 2,4 óra lesz, amíg a banknál fogunk állni, és utána pedig akár 24 órában is megtesszük, ha erre lesz fogadókészség. Én azt látom, hogy a kampányban nem nagyon hajlandók együttműködni a pártok, hiszen a mai napra is hívtam több szervezetet, hogy jöjjön velünk és csináljuk meg együtt az akciót, erre nem voltak hajlandók. Most azt kérem, hogy a választás utánra meghirdetjük az országos bankbojkottot, amikor a bankokat blokkádoljuk és odaállunk, és hogyha ebbe partner lesz az összes párt, akár bejut, akár nem, akkor valóban az emberekért, a népért tette azt, amit a kampányban olyan édesen és fenkölt hangoztatott, hogy ő bizony az emberek érdekében akar cselekedni. Most majd megmutathatják az aktivistáikkal, megmutathatják a jelöltjeikkel, vagy a bejutott képviselőikkel, hogy ők tényleg komolyan gondolták, amit szeretnének. Választási utáni hétre meg fogjuk hirdetni ezt, amikor országosan több bankfiókba sokan bemegyünk, aztán ha nem engedik, hogy bent legyünk, akkor kijövünk és várunk a sorunkra, amíg kinyit a bank. Úgyhogy erre hívok fel mindenkit, remélem minél több szervezethez el fog jutni, és várjuk a választásokat, várjuk azt, hogy az emberek úgy akarják, hogy megcsináljuk, vagy tovább folytassuk a harcot, hogy benn vagyunk, vagy úgy akarják, hogy kint vagyunk. Teljesen mindegy, a harc nem áll meg, amíg van kiért küzdeni. Köszönöm. Hajrá! Laci! Hajrá! Még azt létve egy percben mondom az egészet, mert ugye aki nem volt itt, csak már úgy kezdted el, az nem értelmes. Tehát mondd el, hogy idejöttetek a OTP bank elé, szeretetek volna bemenni, bent mi történt, és most miért vagytok itt? Jó, oké. Mert mondom, ez csak azért, aki itt volt, aki